Felejthetetlen estére invitálok mindenkit, január 25-én vasárnap 12 órakor a Pozsonyban és Kultúrházban, ahol megelevenedik Kálmán Imre legendás operette A csárdás királynő. A legszebb operettdallamok, humor és romantika minden adott egy varázslatos vasárnap estéhez. Belépő 10 euró, nyugdíjasoknak 8 euró. Jegyek kaphatóak a helyszínen, vagy elővételben a községhivatalban. Здесь не просíme naši občanov na maďarské operetné predstavenie na čárdášovú prísľubnú, ktorá bude 25. januára v nedeľu o 17. hodine v kultúrnom dome v Jahodnej. Vstupné na predstavenie je 10 eur, pre ochotcov 8 eur. Vstupenky bude možné kúpiť na mieste pred predstavením alebo v predpredaní na obecnom úrade v Stránkových Kuňoch. Továbbá, ďalej. Súhlasíte s Laboštaníkkal január 27. szombaton Török túrát szervezünk a Szallós tóból. Indulás 9:30-kor lesz az autóbusz megállóban. Oznámujeme našim občanom, že 24. januára v sobotu usporiadame pešiu túru k jazeru Tomášikove. Zraz bude o 9:30 pred autobusovou zastávkou v Jahodnej. Všetkých srdečne vítame. Zopakujem. Egy felejthetetlen estére invitálok mindenkit, január 25-én vasárnap 12 órakor a Pozsonyban és Kultúrházban, ahol megelevenedik Kálmán Imre legendás operette A csárdás királynő. A legszebb operettdallamok, humor és romantika minden adott egy varázslatos vasárnap estéhez. Belépő 10 euró, nyugdíjasoknak 8 euró. Jegyek kaphatóak a helyszínen, vagy elővételben a községhivatalban. Srdečne pozývame našich občanov na maďarské operetné predstavenie na čárdášovú princeznu, ktorá bude 25. januára v nedeľu o 17. hodine v kultúrnom dome v Jahodnej. Vstupné na predstavenie je 10 eur, pre ochotcov 8 eur. Vstupenky bude možné kúpiť na mieste pred predstavením alebo v predpredaní na obecnom úrade v Stránkových Kuňoch. Továbbá, ďalej. Tudatjuk kedves labosainkkal, hogy január 24-én szombaton Török túrát szervezünk a Szallós tóból. Indulás 9:30-kor lesz az autóbusz megálló előtt. Mindenki szeretettel vár. hogy januára szombaton Pozsonyban pešiu túru k jazeru Tomášikove. Zraz bude o 9:30 pred autobusovou zastávkou v Jahodnej. Všetkých srdečne